papi fejedelmek az írástudókkal és a vénekkel és az egész főtanáccsal már korán reggel ítéletet hoztak Jézus ellen. Megkötözve elvitték és átadták Pilátusnak. Pilátus megkérdezte Jézusról: Te vagy-e a zsidók királya? Ő pedig így válaszolt: Úgy van, amint mondod. A papi fejedelmek azután sok mindennel vádolták. Pilátus megint megkérdezte: Semmit sem válaszolsz. Nézd, mi mindennel vádolnak téged. De Jézus többé semmit sem felelt. Ez meglepte Pilátust. A húsvét ünnepén szokás volt, hogy a helytartó elbocsát egy foglyot, akit kérnek. Volt akkor egy Barrabás nevű fogoly, ez azokkal a lázadókkal került börtönbe, kik gyilkosságot követtek el egy zendülés alkalmával. A tömeg fölvonult tehát Pilátus elé, és kezdték kérni a kegyelmet, amit ilyenkor adni szokott. Pilátus megkérdezte tőlük: Hát akarjátok-e, hogy elbocsássam nektek a zsidók királyát? Mert tudta, hogy a papi fejedelmek irítségből adták kezébe Jézust. A főpapok azonban felizgatták a tömeget, hogy inkább Barrabás elbocsátását kérjen. Pilátus azért újra megkérdezte: Mit tegyek tehát véle a zsidók királyával? Azok így kiáltottak: Keresztre véle! Pilátus megkérdezte tőlük: Tehát mi rosszat művel? De azok még erősebben kiáltoztak: Keresztre véle! Pilátus kedvére akart tenni a népnek, és kedvükért szabadon bocsátotta Barrabást, Jézus pedig megostoroztatta és átadta nekik, hogy keresztre feszítsék. A katonák a helytartóságot Barrába vitték, és összehívták az egész csapatot, és bíborruhába öltöztették őt, majd tövésből font koronát tettek a fejére, és köszöngetni kezdték: Üdvözlégy, zsidók királya! A fejét mártal verték, majd leköbdösték, és térdet hajtogatva hódoltak előtte. És miután így kigúnyolták, a bíborruhát levették róla, majd ráadták saját ruháit, és kivezették, hogy keresztre feszítsék. Egy arra menő embert, akire Nei Simon Sándor és Rúfusz atyát, ki éppen arra jött a mezőről, kényszerítették, hogy vigye a keresztét. Majd kivezették Jézust a vesztőhelyre, ez volt a Golgota, latinul Kálvária, ami koponya helyet jelent. Ott mirhával kevert bort kínáltak neki, de Jézus nem fogadta el. Majd keresztre feszítették, és ruháit megosztoztak sorsot húzva, hogy kinek mi jusson. 3 óra volt, amikor keresztre feszítették. Védkének címét így írták füléje egy táblán, a zsidók királya. 2 gonosztevőt is fölfeszítettek vele együtt, az egyiket jobb felől, a másikat bal felől. Így beteljesedett a Szentírás szava, a gonosztevők közé sorolták. A járókelők pedig káromolták, és fejüket csóválva mondogatták: Te, aki lerontod az Isten templomát, és harmadnapra fölépíted, hát szabadítsd meg magadat, és szállj le a keresztről. A
írástudók hasonlóképpen gúnyolódtak. Másokat megmented, de magát nem tudja megmenteni. A messiás Izrael királya, szálljon le most a keresztről, hadd lássuk és higgyünk. És ugyanígy szidalmazták őt azok is, akiket vele együtt feszítettek keresztre. Déltől kezdve pedig délután 3 óráig sötétség támadt az egész földön. Délután 3 óra tájban Jézus fölkiáltott nagy szóval. Éli, Éli, lama sabachthani. Ez magyarul így hangzik. Én Istenem, miért hagytál el engem? Az ott állók közül néhányan hallották és megjegyezték. Lám, illést hívja. Az egyik odafutott ecetbe mártott egy szivacsot, majd nátszál végére tűzve inni adott neki, és így szól. Hadd lássuk, eljön-e Illés, hogy megszabadítsa. Jézus pedig hangosan fölkiáltott és kilehelte neki. A templom függöny ekkor szétszakadt, fölülről egészen az aljáig. A százados, aki ott állt szemben Jézussal, és látta, hogy nem kiáltással kiadta lelkét, azt mondta. Ez az ember